Sziasztok! Fogadjunk, hogy nem tudjátok, hogy hanyadik nap van ma. Gyorsan el is árulom, a 2.458.099. Oké, honnan számítva? Hát természetesen időszámításunk előtt 4714. november 24-től. Vagyis időszámításunk előtt 4713. január 1-től. Oké, ebből sejthetitek, hogy ez a videó valami nagyon nagy baromság lesz, pedig nem, tök komoly az egész, de figyelmeztetlek titeket, hogy innentől masszív számmisztika következik. Nyilván nem úgy számmisztika. Kezdjük talán onnan, hogy naptárt készíteni nem egyszerű dolog. Az egyik nagy kérdés például, hogy milyen egységeket használjunk. Ebbe most nem megyek bele részletesen, elég, ha megnézzük a nyugati világban jelenleg is használt Gergely naptárat. Igen, ez is Gergely naptár alapján készült. Ezek egyébként hemzsegnek a mai fejjel teljesen logikátlannak tűnő elemektől, és most nem erre a gyönyörű kompozícióra gondoltam. Na jó, menjen ki. Az például, hogy a legtöbb hónap miért pont 30 vagy 31 napos, és hogy ezek miért nem oszthatók maradék nélkül a bennük foglalt hetek számával, vagy miért nem igazodnak jobban olyan természetesen ismétlődő dolgokhoz, mint például a hold ciklusai, vagy hogy miért kell időnként szökőnapokat beiktatni az évbe, az mind-mind az időmérés sok ezer éves problémájára adott válaszok, és azok finom hangolási próbálkozásainak lenyomata. A másik nagy kérdés, hogy honnan számítsuk az időt? Egy uralkodó hatalomra kerülésétől, Róma alapításától? Aha, igen, szóval Róma csak az egyik irányba örök, tehát csak félörök város. Vagy Jézus egyébként is egy kicsit nehezen meghatározható születési időpontjától. Egyáltalán az első évvel kezdődjön a naptár, vagy a nulladikkal. És most csak néhányat érintettem a problémák közül, példaképpen. Ennél több minden nehezíti a pontos időszámítást. Éppen ezért állt elő a 16. század végén egy Joseph Just Saliger nevű fickó egy olyan rendszerrel, ahol nem kell vacakolni a negatív évszámokkal, a nulladik év dilemmájával, meg az akkoriban esedékes Gergely naptára való átállási nehézségekkel. Ő egyszerűen azt mondta, hogy vegyünk egy olyan periódust, ami 7980 évből áll. Persze ezt nem csak úgy hasraütésszerűen mondta, hanem elég sokat matekolt előtte. Három olyan dologból indult ki, ami akkoriban roppant fontos volt a naptár készítéskor. Az egyik, hogy a hold fázisai 19 évente esnek az évnek ugyanarra a napjára. Ez az úgynevezett metonciklus, vagy más megközelítésben az aranyszámciklus. A másik a napkör, vagy a vasárnapi betűciklus. A julián naptár szerint ugyanis a hét egyes napjai a 4 évenkénti szökőévek miatt csak 28 évente esnek a hónapoknak ugyanazon napjaira. Remélem ez bírtátok követni. A harmadik pedig a 15 évente újra kezdődő úgynevezett indikciós ciklus, ami még az egyiptomiakig nyúlik vissza, és sok ezer évre beleívődött a naptárkészítők mindennapjaiba. Ennek a három ciklusnak pedig a legkisebb közös többszöröse éppen 7980. Aki kíváncsi a primtényezős bontásra, az itt állítsa le a videót, de most ezzel ne húzzuk az időt. Szóval ezt a periódus nevezte el Saliger Julián ciklusnak, az első napját pedig az akkori saját dátumából visszaszámolva határozta meg, így kapta meg azt a bizonyos időszámításunk előtti 4713. január 1-ét, vagyis Gergely naptára átszámítva 4714. november 24-ét, mindez időszámításunk előtt, persze. Bár a mindennapi életben ez az évszámítás nem igazán terjedt el, voltak, akik szimpatizáltak a gondolattal. John Herschel csillagász például továbbvitte ezt az egészet azzal, hogy az éveket számítsuk ettől a bizonyos első naptól, hanem a napokat az évektől függetlenül, hiszen így nem kell az átváltásokkal, meg a szökőévekkel, meg ilyenekkel vacakolni. Akkor innentől tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy van egy precíz és egész jól használható időszámítási rendszerünk? Legalábbis a csillagászoknak. Hát, ja. Persze azért még mókoltak rajta ezt-azt, rúgóztak például azon, hogy milyen időzónához igazítsák, töltrészként hozzáadták azt is, hogy a nap mekkora hányadat telt már el, meg ilyesmi. Jó sok ilyesmi. De összességében egész jól működik az elv. No, így jött ki, hogy ma van a jelenlegi julián ciklus 2.458.099. úgynevezett julián napja. Ha át szeretnénk váltani bármilyen dátumot, rengeteg online konverter van, majd linkelek be a videó alá. Meg persze szokás szerint forrásokat is linkelek, ha többet szeretnétek olvasni a témáról. Egyébként érdekesség még, hogy nem csak a julián periódus egyes napjait hívják julián napoknak, hanem egy adott évből eltelt napok számát is. Nyilván az, hogy mikor melyiket értjük, az kiderül a szövegkörnyezetből. Igen, használják ezt is, azt is.
Például hasznos dolog tudni, hogy hagyományosan az év századik napján vetjük a kabakosokat, például a dinnyét, meg az uborkát. Erről jut eszembe, hogy ezt láttam a Tumblr-on, értitek, uborka. A készítőnek gratulálok. Egyébként töredelmesen bevallom, hogy egészen múlt hétig nem is hallottam a Julián napokról, vagy lehet, hogy hallottam, csak elfelejtettem azóta őket, viszont a legutóbbi Szertár Podcast adásban Ordasi András csillagásszal beszélgettem, szupernovák voltak a téma, de egy poén kapcsán bedobta a Julián napokat is. Aztán ez felkeltette az érdeklődésemet, utána olvastam, és gondoltam, hogy megosztom veletek is. És ha már a dátumoknál tartunk, ne felejtsétek, hogy holnap december 13-a van, vagyis Luca napja, ami egy igen nevezetes dátum minden evolúcióbiológus életében. És hogy miért? Az rövidesen ki fog derülni. Ha még nem tettétek, iratkozzatok fel, és remélem, hogy holnap egy új videóban találkozunk majd. Sziasztok!